Sziasztok, itt Szindek Vihet Quoters, és ez a Team Builder videó a Csoki Robot elleni visszavágunkra. Azt ne felejtjük el, hogy az első meccset 5-0-ra nyertük, tehát igazából, hogyha Csoki Robot teaméből 2 Pokémont legyőzünk, akkor tök jók vagyunk. Azt viszont nem tudtam, hogy ezt képzeljétek el, Max Speedes Diggersby még mindig nem gyorsabb, mint a Max Speedes meg a Sceptile. Pedig én őt akartam Scarfosnak így a meccsen, ezért gyorsan újra kellett csináljam az összeset. Mert így most az lett, hogy a Choice Scarfosunk Tapu Lele lett, Psychic Surge képessége Moonblast, az Energy Ball az ugyan nem is jó, tehát lecserélem Thunderboltra, ezt minden megint akkor miért ezen gondolkoztam. Azért cserélem le, mert a Thunderbolt a Mesquerain-t is üti, míg az Energy Ball annyira nem. Psyshock, leginkább meg a Sceptile-ra, meg inkább nem, leginkább Electivire-re. Moonblast nagyon üt, igazából Moonblast majdnem a teljes teamjét így megpusztítja. Úgy Toxic a Tapu Fini-re. A Tapu Fini a legjobb védő Pokémonja, és ha egy jó kis ilyen bulkos szettet csinál ellenem, akkor akár veszélyes is lehet, és meg akarom mérgezni. Tapu Lelével azért vagyok erre képes, mert ő a Psychic Surge miatt meg tudja változtatni a Misty terrént, ilyen Psychic terrénné, vagy tehát a pszichoverzióra, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag bármelyik Pokémonjára egy Free Toxicot tudok rakni. Ez csak Hariyamára veszélyes, aki tudhatja a Guts-ot. De másra egyáltalán nem veszélyes, szóval végül is emiatt jó, hogy van rajta Toxic. Plusz Toxickal egy idő után mindenkit így tudunk szétcsippelni, és hát ha a Toxicban meghal egy-egy Pokémon, annak én már örülök. Koxos Károly emiatt nem lehetett Scarfos. Ezért Agility-be gondolkoztam, na most ő az, hogy Agility után mindenkinél gyorsabb. Még a Choice Packs, Choice Scarf Starminál is, aminek a legjobb Pokémonja lehet. Rá nagyon-nagyon veszélyes a Mesquerain az Intimidate-je miatt. De miatt van rajta egy Litchi Berry, ami azt tudja, látjátok, hogy a támadásomat növeli egyel, amikor 25% alatt van a HP-m. Na most az van, hogy a szettem inkább ilyen bulkosabb, tehát HP-ból sok lesz, de a két védekezésem nem olyan erős, ezért könnyen le tudja ütni. A Tapu Fini Starmi az inkább meg is tudja ölni, de mondjuk egy Electivire Flamethrower az pont beütni abba a range-be, és utána egy Agility-vel Earthquake, Ice Punch, Thunder Punch, tehát látjátok, hogy majdnem mindent tudok ütni igazából, ami nem a Hariyama, de azért neki is durván beüt az Earthquake. Sceptile, Ice Punch megpusztítja, szóval jó az egész. És akkor itt jönnek az extra gondok, ugye? Ugyaltam vele, hogy Tapu Lele már eléggé jó kis támadó, és nagyjából hasonló movesettel rendelkezik Primarina is. Amit viszont másképp csináltam, az, hogy mivel nagyon sok spec támadója van, főleg Tapu Fini, meg Starmie, meg Mesquerain, ezekre bejöhet 100-ból 100-szor az Assault Vest Primarinám, aki torrent képessége nagyon brutálisan tud ütni. Még így is eléggé komoly 147-es spec támadása van, és max HP, max speciális defense, és ez még kap egy másfélszeres boostot. Ugye? Tehát ez bőven látjátok, hogy 200 fölötti, sőt 300 fölötti spec védelme van. Primarina nagyon brutálisan tud ütni, illetve jó kis védő Pokémon Assault Vest-tel. Na most, fizikai védőnek beraktam Notre Dame-ot, Rocky Helmet-tel. Egész sok kis támadást kapott, és kevesebb védelmet. Most ennek az az oka, hogy fizikai támadói lehetnek Hariyama, aki Knuckoff-val így is csak az 56%-át üti rá max, tehát 3 ütésből tudná leütni. Akkor meg a Sceptile lehet még fizikai, aki
valljuk be, nem nagyon tudja megütni, mert Earthquake nem sebez, Outrage meg Reef Blade ugyanúgy tök életesen nem sebez, és Electivire is lehet még, aki talán Crosschoppal legtöbbet tud ütni, vagy azt hiszem tudja a Fire Punch-ot, ebben most nem vagyok biztos, de ő se tud olyan sokat, viszont van két támadásom, a Zen Headbutt, különösen a Hariyama-ra, a Rock Tomb, meg a Mesquerain-re. Na most, Mesquerain hozza a Sticky Webbet, akkor nekem itt van Trick Room opcióm is. Plusz Tetrack, az a Mesquerain-t nagyon sebzi mindenféleképpen. Bungalót most egy ilyen leftover-es szetre csináltam meg, aki Wishpass-en tud leginkább Bronzongra, de akár Koxos Karcsira is. Knuckoff az így jó a Starmira, meg igazából majdnem mindenre. A Rapid Spin azért, hogy el tudjam tüntetni a Sticky Webbet, és Young azért, hogy el tudjak bármit aludni. És akkor itt jön szerintem a legzseniálisabb ezen a hétem. Defiant Pessimian. Ott van Mesquerain az ellenfelem csapatába, tehát ha Intimidate-tel jön Pessimian ellen, akkor megnöveli egyel a támadásomat. Ami tudjuk, hogy Pessimian esetében az nagyon sok lesz, látjátok, de Poisoning Z Gunshot, tehát egy Acid Downpour megöli a Tapu Fiendet, akármi van. Gunshot önmagában megöli a Mesquerain-t, megöli a Megaseptát, plusz U-Turn-el is tudnék menekülni. Earthquake megöli az Electivire-t, és Seed Bomb van még a Starmira, mert rá jobb, meg rá jobb, mint a Gunshot. Tehát minden Pokémonját tudom ütni Pessimiannel, és a legjobb, hogy minden Pokémonját tudom ütni Vidonával is, meg Pessimian is, és mindegyik tudja változtatni a mozdulatait, tehát nincsen benne choice-os lehetőség. Plusz Pessimiant Knuckoff-ra bármikor be tudom cserélni, mert Poisoning Z-t nem tud Knuckoff-olni az ellenfelem. Ezen a teamünk, de nem tudom mennyire jó lesz a team, de az biztos, hogy ha kettő Pokémon-t kinyílunk, bejutottunk a döntőbe. Remélem így is lesz. Készülök a csatára. Szindakül, és az erő legyen veletek. Sziasztok!